Én erre nem jelentkeztem, mert a vezető műhelyben évek óta az egyik műhelyvezető vagyok, vagy előadó. Nem jelentkeztem szemináriumtartásra, de az Szabados Ádám fölkért, hogy tartsak ebből a témából egy szemináriumot. Ezt ő adta a címet. De ez annak kapcsán van, hogy nekem megjelent, ebben az évben, az év elején jelent meg egy könyv, aminek ez a címe, hogy Erkölcsi reziliencia, és az alcíme, hogy etikai bátorság a szervezetekben és közösségekben. És jó, hát itt lehet kapni, ugye, ezt már propagálták többször, lehet kapni, és mondom, az Ádám azt mondta, hogy akkor csináljunk ebből most egy szemináriumot. Hát ezért vagyunk itt. A magamról, hát itt látjátok, hogy ki vagyok, ott vannak az elérhetőségeim. Én szívesen, ha ezt megoldható technikailag, hogy a szeminárium résztvevőinek ezt meg lehet osztani. Jó, hogy az állatokon ilyen lista van. Én nem tudom, hogy... Jó, megoldjátok, hogy elküldeni a diasort, ami kapcsolódik. Tényleg szeretem, hogy ez műhelyszerű, ha minél többet tudunk beszélgetni, és nem lesz. Nagyon sok a téma, valamiről lesz szó, valamiről nem lesz szó. Itt látjátok az elérhetőségeimet is, tehát bárkinek akár van valami kérdése, ötlettel fel akarja venni a kapcsolatot, itt van az e-mail címem, telefonszámom, illetve van egy személyes honlapom is, ami úgy bemutatja, hogy mikkel foglalkozunk. A következő dián láttok egy ilyen névjegyet, egy ilyen bemutatkozást, de most nem rabolom akkor az időt. Hát az utolsó pontban, hogy nős, feleség, építész, mérnök 3 felügyelők és 4 unokájuk van, annyit változott a helyzet, hogy most már 4,5 van. Érthető ez, ugye? Hát van, 5 van már tulajdonképpen, csak még az 5. még nem látható. Hát és az összes unokánk fiú. Még a fél is. Jó, itt találtok egy kis információt rólam. Miről fogunk ma beszélgetni? Szeretnék nem is, hogy mindenre sor kerül, hanem egyes részeket átugrunk, vagy csak nagyon gyorsan veszünk. Szeretnék arról először beszélni, hogy az etika, az tulajdonképpen egy elfelejtett tudománnyá vált. Ennek egy kicsit a hátteréről. Azután ez a második pont is még a bevezetéshez tartozik, az etika, hogy mi is ez az erkölcsi reziliencia, és miért nélkülözhetetlen. Azután néhány ilyen szemmelvényt fogunk venni tulajdonképpen a könyv alapján. A harmadik pont ez a címe, hogy csalódás az etikusnak hit emberekben. Ez egy eset megbeszélés lesz. A negyedik pontunk az, hogy a vezetők etikátlan lépései és etikai lábnyomai, amit miatt hagynak maguk után. Hát én ezt ilyen kis csoportos feldolgozásba gondoltam. Az 5. a Nehémiás és az erkölcsi bátorság, ez pedig egy bibliai eset lesz. Hát gazdag a program, igyekszünk. És szóljatok közben, akár vélemény, kérdés, ellenvélemény, bármi van. Jó, van, amikor én fogok kérdezni, vagy bátorítani, hogy szóljatok, van, amikor szóljatok nyugodtan közben, ha túlságosan belendül. Ez egy cikk alapján van ez a gondolat, a szerző, ez az úr és hölgy, ami a Harvard Business Review-ban jelent meg. Egyébként ez a Harvard Business Review, az a világ legrangosabb menedzsment szaklapja. Óriási előnye az, hogy tudományosan, gyakorlatilag rendkívül megalapozott, de a normál ember, földi halandók számára érthető.
És nem az, hogy 10 akadémikus egymásnak írogat. Értitek? Írogat, és senki nem olvassa, csak ők legfeljebb. Jó, egy ilyen cikkből való, és én is azt szeretem, hogy olvassuk az ilyen idézeteket, jó? Hogy azt olvassuk. És akkor én azt kérném, hogy mehetünk itt sorba, és akkor aki olvas, az mondja a nevét legalább annyira. Nem akartam most külön bemutatkozó kört a egyszeri és rövid alkalom miatt. Parancsolja. Szóval Horváth Sándor vagyok, és akkor ezt a bőrletőset olvasom. Igen, megköszönöm. Az etikátlan viselkedés széles körben elterjedt az üzleti életben. Annak ellenére, hogy a cégek rengeteg időt és pénzt fektettek az etikai tréningekbe és az etikai programokba. Köszönöm szépen. Véleményetek szerint csak az üzleti életben terjedt el az etikátlan viselkedés? Vagy esetleg máshogy is? Hol még? Mindenhol. Politikában, aztán sportban, aztán tessék? Aha, hogy most már igen. Hát, hogy nem is igazság van, hanem jog van, igen. Aztán még az egyházban is. Még az egyházban is. Felsőoktatásban. Jaj. Na, az egyházhoz még egy komment, hogy néhány hete voltak a rádai napok. A Dunamelléki Református Egyházkerületnek a napjai, és azon volt egy ilyen tanulmányi nap, és ott is csináltam egy műhelyt. Gyakorlatilag ez a tematika, amit ma veszünk itten. Kicsit féltem is, hogy azon a műhelyen ott a 20 lelkész volt körülbelül, 20-24 lelkész, hogy kicsit féltem tőle, hogy nem fogják túlságosan provokatívak lenni, amiket én mondok, vagy amit felhozok. És megkérdeztem tőlük ugyanezt, és rávágták, hogy a gyülekezetekben is az egyházban. Elsőnek rávágták a lelkészet. Akkor egy kicsit felszabadultam, hogy fogok itt tudni őszintén beszélgetni. Jó, tehát valóban minden területen. A cikk az erről szól, de ennek a tanulságai meg borzasztóan általánosak. Érdemes tanulni. Na, érdemes-e felvenni a harcot a jelenséggel szemben, vagy nyugodjunk bele, ilyen az elválik. Mi a véleményetek? Most nyugodni semmiképpen nem. Olyan harcolunk. Aha. Nehéz kérdés, igen. Nem úgy nem is úgy terülni fel a kérdés, hogy érdemes a kötelességünk. Aha. És hát ugye az a bizalmasan része, amit te mondasz, hogy olyan is megfognak. Nagyon fontos ez a mondat, azt mondtam, hogy kötelesség. Abban a gyülekezet, református gyülekezetben, a konvojnál korábban jártunk, most már 15 éve, hatalmas gyülekezet, jött egy új lelkipásztor, ki fogjátok találni, de nem érdekel. És akkor én ezzel az újjal jelöltek engem presbiter, nem jelöltek, hanem ajánlottak engem is presbiter jelölésre. Hát én ilyen esetekben nem akartam én az lenni egyáltalán, de mondom azért egy beszélgetést akkor megérezve a viszonylag új lelkésszel. Értem egy időpontot, elmentem hozzá. Vidékről jött, a családjával Bármadosban jártak a gyerekei. Egy éve volt, hogy följöttek is, elkezdte a nagy gyülekezetet. Szóval úgy próbált egy udvariassági beszélgetést is, hogy érzitek magatokat, a gyerekek, hogy kapcsolódtak az iskolába, minden nagyon szép és jó. Még el is mondom azt neki, hogy valamit közelítsünk egymáshoz, hogy hát nekünk 3 gyerekünk van, 2 nagyobb a Bármadosban járt, de a harmadikat már nem adtuk oda.
És hogy mondom, hogy azt tartottam roppant nehéznek, hogy képmutatás a tanárok részéről, és ez a korosztály, a gimnazista korosztály, a legérzékenyebb korosztály az én véleményem szerint, erkölcsi szempontból. Nagyon világos látásuk van, értékített, az másképp, hogy milyen életük van. De hogy látják a problémákat, és látják, hogy azok hogyan tudnak taszítani. És akkor én mondom, hogy a minket is oda járt, tényleg ez egy nagyon jó iskola, de hát két nagyobb gyerekünknek ez volt a tapasztalata. Ez régen volt, tehát legjogosan meglátott minket. Jó, hogy ez volt a probléma a képmutatásával, nem tudtak mit kezdeni. Nem akarok sztorikat mesélni, mert vannak. De még egyet fogok majd. Akkor a válasza az elkésznek az volt, hogy hát nem is az a baj, hogy képmutatóak, mondja egy lelkész, hanem hát emberek vagyunk. Hanem az a baj, hogy egy református iskola, és hogy más felekezetből ebből is állnak oda gyerekek. Kezdtem izzadni, és akkor én mondom, hogy próbáltam segíteni. Hogy de hát az egy nagyszerű lehetőség az, hogyha jönnek más felekezetekből, vagy világból jönnek, nem egy nagy lehetőség, hogy misszió. Hát bejönnek a gyerekek, bejönnek a szülők, kapcsolatok épülnek. És mondom, de különben is, meg főleg akkor még nem nagyon voltak kisebb egyházaknak, nem volt iskolájuk. Hát mondom, hát akkor ide jönnek, hogy baptisták, meg mit tudom én, metodisták, stb. Nem is a baptistákkal van baj, hanem az, hogy sok katolikus gyerek. Le voltam taglózva, komolyan, és el is jöttünk a gyülekezetből. Akkora volt ez, hogy hogy a misszió ellenesség hogy kibukott. Értitek? Na jó. Szóval nem szabad belenyugodni, én is azt gondolom, nem szabad. Már sokan azt mondják, ilyen az élet, és nem lehet mit csinálni. Feladatunk van. Küldetésünk. Na, hogy mik az etikátlan viselkedés elterjedésének a fő okai, csak a gyorsítás érdekében én akkor mondok néhány okot, jó? Itt látjátok az első okot, akkor légy szíves folytassad, hogyha kérhetek. Viktor Mátéknak hívnak. Az üzleti iskolák jó részt mellőzték az értékek és az etika oktatását. Mivel ezek nem részei az ilyen intézményekben hagyományosan oktatott akadémiai tárgyak körének. A következmények katasztrofálisak. Vagyis ha többen egy bizonyos módon cselekedtek, akkor a hallgatók úgy érezték, hogy rendben van, ha ők is ezt teszik. Ez nem keresztény környezetből jön ez a Podolnyi, ez egy nagyon híres, nemzetközileg híres közgazdási és menedzsment professzor, különböző komoly egyetemeknek a professzora volt, és ezt az MBA oktatással kapcsolatban jegyzi ezt meg, és kijelenti azt, hogy az üzleti iskolák, tehát MBA programok, stb. Vezetőképző, fontos vezetőképző intézmények mellőzték ezt. És katasztrofális következmények voltak. A 20. század, megjegyzem, a 20. század elejétől a 19. század végéig általában az egyetemek, nem csak a teológiákra, mindenfajta egyetemen, általában az egyetem végén, tehát az utolsó tanévben, és általában a rektor tanította az etikát. És azzal bocsájtották újra a hallgatókat. Ez a 20. század elejére megszűnt. Miért? Azt mondják, hogy azért, mert hogy azt gondolták, hogy lehet
közgazdaságtant, orvostudományokat, jogot, sorolhat, mérnöki tudományokat, stb. Lehet technokrata módon tanulni, tehát nem kell hozzá erkölcsi megalapozottság vagy ilyesmi. De én lehet, hogy bizony többen találkoztatunk John Lennoxnak a nevével. Sokan bologatnak, egy oxfordi professzor, az egyik legnagyobb matematika professzor, megjegyzem, és az egyik legnagyobb keresztény tanító, megjegyzem. Hallottam évekkel ezelőtt Magyarországon egy előadását, és elmondja, hogy azért hagyták el az etika oktatását, mert a nagy egyetemeknek az etika professzorai nem tudtak megegyezni abban, hogy milyen alapú etikát tanítsanak. Tehát milyen alapelvre épülnek, különböző alapelveken nyugvó etikák vannak. Nem tudtak megegyezni. Katasztrofálisak a következményei, mondja. Na ez az egyik ok. A másik ok a közösség tudatosságnak az elvesztése. Olvasod? Szabó István. Köszönöm szépen. A jelenlegi gazdasági krízis hátterében egy másik, sokkal jelentősebb válság húzódik meg. Eltűnt a közösségi tudat, az emberek már nem érzik, hogy valami olyanhoz tartoznak és valami olyanról gondoskodnak, ami nem csak róluk szól. Az eredmény gondatlan, nem törődő magatartás, amely térdre kényszerítette a globális gazdaságot. Ez a cikk, vagy a tanulmány, szintén a Harvard Business Review-ban 2009-ben jelent meg. Hát ez a 2008-as nagy gazdasági, pénzügyi válságra volt az egy reflexió. Én egy időben járattam a magyar kiadást, örülhetnék, hogy a polcon most is le vannak kötetve, fűzve az összes magyar kiadású példát, de sajnos megszüntették, úgy, mint a Malévet, ideiglenesen megszüntették. Értitek, hogy mit az ideiglenesség, hát Malév se na jó. Olvasom ezt a cikket, megjelenik ez a lap, olvasom a cikket, címet, csak a címet olvastam, az volt a cím, alakítsuk közösségi a vállalatokat. Továbbapoztam. Azt gondolom, hogy ez egy olyan kezdő, fiatal, idealista, tapasztalat nélküli valaki, hát ez olyan divatos dolog, sok értelme biztos nincs. És akkor 4 hónap múlva, 3-4 hónap múlva a kezembe került ez a számos folyos, akkor elolvasom, ennek a szerzője Henry Mintzberg. Hoppá, Henry Mintzberg az egyik legkomolyabb, és még ő él. Legalábbis még 2 hete élt. Egyik legelismertebb stratégiai menedzsment gondolkodó. Nagyon kemény témákkal foglalkozik. A szervezetekben működő erőhatásoktól kezdve elképesztő témák. Ő írja ezt a ilyen címet, hogy alakítsuk közösségi vállalatokat, elolvas. És így letaglózott. Azt mondja, nem a jelenlegi, tehát a 2008-as gazdaságkrízis hátterében egy másik. Mi ez az egyik az micsoda, azt mondták, hogy ez az Amerikában ugye a másodlagos jelzáló piacnak a bevonlása okozta ezt a válságot. És egy sokkal mélyebb okon mögött. Ez. És mi lett az eredmény? Gondatlan, nem törődő magatartás. Tényszerű, amiként tényleg kényszerűen a globális gazdaság. Oké? Harmadik ok, ez egy nagyon érdekes dolog, az a cím, hogy a nagyhatalmú emberek jobban hazudnak. Lehet, hogy kérdőjel is volt. Ez a hölgy, ma már nem annyira fiatal,
amikor először dolgoztam. Azért mondja, hogy körülbelül 1972, mert az életrajzában nem lelhető föl a születési évbe, ugye? De ezt mondom, ezt már régen dolgoztam ki ezt a részt, és azért a többi életrajzi adatból kiderül, mikor végezte, mikor érettségizett az alap diplomáját, mikor értitek? Most már egy professzor asszony ő is. Na jó, neki volt egy ilyen nagyon érdekes kutatása, és erről a kutatásról beszélget egy újságíróval. Na, te is. A kutatás Scorbilis flóra. Flóra. A kutatási eredmény a hatalom érzése védelmet nyújt az embereknek a hazugság miatt stressz ellen, és növeli azt a képességüket, hogy becsapjanak másokat. A tisztázódott kérdés, ez azt jelenti, hogy akinek a világon a legnagyobb hatalom van, azok kiválóan tudnak hazudni. Gábi tanérnő végye meg kutatása eredményét. Ez egy kutatásról szólt, és ezt hoztak ki a nagyhatalmú emberek, a vezetők, különböző szinteken, akiknek az lenne a dolguk többek között, hogy az alattuk lévő embereket segítsenek arra, hogy erkölcsösen éljenek, ők hazudnak a legjobban. Döbbenetes dolog. Azt hiszik egy idő után az emberek a hatalomban, hogy nekik már minden szabad. Megvédi őket a hatalom. Érzése, védelmet nyújt. Jó, ez a harmadik ok, negyedik ok. Ez Os Guinness-től származik. Csak nem néztem meg, hogy éle még. De Os Guinness az egy világhírű keresztény gondolkodó. Magyarul is megjelent könyve, amit a Keve Társaság adott ki. Az Elhívás című könyve, fantasztikus. Egyébként itt volt a Keve Társaság fennállásának a 20 éves konferenciáján ő is. Egy fantasztikusan értelmes és jó humorú ember volt. És egy viccel kezdte. Elmondjuk a viccet? Guinness. Mit mond nektek a Guinness? Sör. Sör és a rekord. Ugye? Sör és a rekordok. Hát ő a sörfőző családból származik, a Guinness. Hát azért a szüleim már misszionáriusok voltak Indiában, azt hiszem, és ő is egy nagyon komoly keresztény társadalom tudós. Na, ő mesélt egy viccet, hogy van egy nagy nemzetközi sörkonferencia, ahol a legnagyobb sörgyáraknak a vezetői vesznek részt, és beszélik meg a iparágnak a problémáit és lehetőségeit, trendjeit, stb. És akkor 3 sörgyárnak a vezére megállapodnak, hogy este, ugye a szabadabb program, mint hogy nálunk is már 9-kor vége van, ugye már lehet beszélni, elmennek együtt sörözni. Sörözni. És a 3 volt, itt tudom én már, pontosan, mondjuk a Heineken, mondjatok egy másodikat, és Gösszer, legyen a Gösszer, és volt a Guinness. Hát ez a 3. Guinness benne volt. Elmennek sörözni. Hát a Heineken vezér rendel egy Heinekent. Hát, egy Gösszer vezér, a Gösszer vezér rendel egy Gösszert. És a Guinness vezér meg rendelt egy teát. És akkor a többiek, hogy de figyelj, hát nem azt mondtuk, hogy most sörözni jöttünk. Guinness vezér válaszolt. De hát pont ezt beszéltük, hogy de ti is isztok sört, akkor én még igyok. Na jó, akkor ezzel kezdtek. Jó, egy elfelejtett tudomány, ezt már részben érintettük, akkor olvasod? Békevilági.
Egészen a 19. század végéig az egyetemi hallgatók tanulmányainak legfontosabb tárgya volt az erkölcs filozófia, amely szóval etika, melyet az utolsó évben az egyetemi tanulmányok megkoronázásaként vettek föl, és a kurzus általában maga megtartott. Igen, ezt említettem már, de most így egy idézet szintjén is látjuk. És akkor még hozzáteszem itt a bevezetőnél, ez a Gary Hamel is egy fantasztikus menedzsment tudós és gyakorlati szakember. Ő beszél a úgynevezett menedzsment ortodoxiáról, ami ilyen elterjedt, beépült az emberekbe egy csomó tévképzettel együtt. Na, és ő ezt mondja. Parancsoljon. Báros Péter vagyok. Fájdalmas felét leismerni, de sok minden, amit menedzsment bölcsességnek tartanak, nem más, mint a megkérdőjelezhetetlen igazságszerűen tetszett, megkérdőjelezetlen dogma. Rendszerint krízisre van szükség a nagyarányú változások kényszerítéséhez, de ez nem valamiféle természetű törvény, csupán politikai hatalom aránytalan elosztásának, koncentrálódásának a következménye. Oké. Ezt írja, hogy, és ez igaz a szervezetekben, bármilyen szervezetekben az etikai kérdésekre is. Ez a gondolat. Elterjedtek dogmák, hogy így kell lennie, mint hogy a természeti törvények lennének. Nem. A hatalom sokszor fölborítja nagyon sok mindent, most nem a hatalomot tényleg. Oké. Van egy nagyon érdekes gondolat, amit szeretnék itt azért behozni. A vezetés, tudomány és gyakorlat elérte a határait, és itt az előző Gary Hameltől látunk egy idézetet. Gary Hamel összehívott egy csoportot, azt hiszem 25 nemzetközi nagy gurut, ami benne voltak ilyen nagy menedzsment tanácsadók, nagy cégeknek a vezetői, szóval egy ilyen komoly csapatot hoztak össze, és próbáltak szembenézni a menedzsmentnek az aktuális kihívásaival, problémáikkal. És ilyen néhány napos workshopban kidolgozták a helyzetelemzést és javaslatokat dolgoztak ki. És erről számol be ez az idézet. Szárkocsis minden. Mi? Szárkocsis. Köszönöm. A bizalmatlanság és a félelem mérgező az innovációra és az elkötelezettségre, és nincs helyük a holnap menedzsment rendszereiben. Csak akkor képes továbbfejlődni, ha figyelembe veszi más területek, például biológia, politológia és teológia tanulságait. Hoppá. Hát azt mondják, a becsületes, legnagyobb guruk elérte a határait. A vezetéstudomány, menedzsment rendszerek elérték a határait. És azt mondják, hogy csak akkor van megújulási lehetőség, ha más területekről, és ez kifejezetten ezt írta példának, ezek mind az élettel kapcsolatos területek, ugye? Biológia, politológia, a társadalom, és a teológiának a tanulságban bevonni. Erre én azt mondom, hogy itt is igaz, ami ott van a római levélben van, ugye, hogy a teremtett világ sóvárogva várja Isten fiainak a megemelését. És ez nem csak azt várja, és ez a sóvárogva várás az nem azt jelenti, hogy ők mondják, hogy gyertek már, hanem belül a mélyen van valami, amit keresnek, és itt van egy sóvárgás az élet igazi értelme iránt. Ezt általában ugye az egyéni életre szoktuk érteni, ugye? Várják a bizonyságtevőket. És én amikor ezt olvastam, azt mondom, ez az ige erre is vonatkozik. Várja egy tudományterület, vagy egy életgyakorlat terület, várja a teológiát. És közben a teológia meg kullog.
nem tudom milyen elmaradás van a vezetés tudománytól, pedig várják a segítséget, miközben és ott a kezünkben a Bibliában rengeteg üzenet, mély üzenet a vezetésnek a lényegéről, és ugyanakkor meg a gyakorlatban kullogunk. Jó? Na, és akkor a vezetés még folytatva, hogy itt mi is az erkölcsi reziliencia és miért nélkülözhetetlen. Ez a könyv, amit itt felmutattam az előbb, jó? Hát ott lehet megvenni, de itt meg kedvezménye állítólag. Mi is az erkölcsi? Miért nélkülözhetetlen? A reziliencia fogalom ugye azért elég ismert már, ez eléggé elterjedt. Általában a reziliencia fogalom. Az utóbbi években Magyarországon is eléggé elterjedt, ugye ez a rugalmas, ellenálló képesség. Tehát, hogy a problémákra nem megtörünk, hanem szembe tudunk nézni velük, és kifejlődik bennünk egy lelki ellenálló képesség. És ha nem rendelkezünk ilyen erős lelki ellenálló képességgel, akkor nagyon könnyen kiéghetünk. Tehát a reziliencia fejlesztésére elsősorban a kiégés miatt van szükség, elkerülésére van szükség. Ha pedig nincs erkölcsi ellenálló képességünk, akkor pedig az önmagunkkal való meghasonlás réme fenyegeti bennünket. Tehát én amikor olvastam a rezilienciáról, azt mondtam, hogy ez iszonyú fontos, de kevés. Az erkölcsi, az etikai problémáknak a tengerében, amiben élünk. Akármilyen területen is dolgozunk, vagy szolgálunk. Tehát ugye az erkölcsi reziliencia micsoda? Jó, hát az én definícióm szerint az erkölcsi zűrzavarban való eligazodás, a jó választásának és megvalósításának, valamint az etikai dilemmák kezelésének a képessége. Mint hogy a reziliencia is egy képesség, ugye, hogy meg tudjunk felelni a borzalmas, nehéz kihívásoknak, ez is egy képesség. Milyen képesség? Még egyszer, eligazodjunk ez az űrzavarba, ami körülvesz bennünket, a jót tudjuk választani, és megvalósítani. Nem elég csak azt mondani, igen, mi jót akarunk, hanem meg is tudjuk valósítani. És az etikai dilemmák kezelésének a képessége. És akkor arra mintára, ahogy általában az általános rezilienciával kapcsolatban, például ott van Paul Dundersnek a könyve, nem az is található itt, van egy Reziliencia című könyve, fantasztikusan jó könyv. Ő 7 reziliencia faktorról beszél konkrétan, olyan tényezőkről, amelyekből összetevődik maga a reziliencia képessége. Ugyanúgy én definiáltam 7 reziliencia faktort, amelyek az erkölcsi reziliencia összeáll. Ezt a 7-et. Egészséges gondolkodás, ragaszkodás az alapértékekhez, az etikai üzemzavar elhárítása, erről lesz majd egy kicsit több szó, biblikus hivatásfelfogás, szilárd jellem, az aranyszabálynak a megélése, és a jó közösséghez való tartozás. Ez a könyv hogy épül fel, csak itt bevezetésként.
Egy-egy fejezet egy-egy erkölcsi reziliencia faktorról szól, a 7-ből, amit beszéltünk. Kezdődik egy mottóval, mindegyik fejezet, egy bibliai üzenettel, igével. Aztán a következő részben, a minden fejezetben az összetevő faktor szükségessége mögött meghúzódó főbűn. Na ez honnan jön? Évekkel ezelőtt, akkor a KPMG-nél dolgoztam, első vezetőként egy konferencián voltunk, és ott egy gazdasági újságíró nekem szegezte a kérdést. Tonka úr, az ön véleménye szerint mi a menedzsment, vagy az üzleti életnek a 7 fő bűne? Ezt a kérdést tette föl. Abszolút világi körben. És itt utalt a görög gondolkodásban, filozófusoktól van ez a 7 főbűnnek a fogalma, amit aztán átvettek keresztény szerzők is, a 7 főbűn. Hoppá, nem tudtam rákapásból válaszolni. Egyrészt úgy, hú de nehéz kérdés, másrészt meg hihetetlenül örültem, hogy egy ilyen kérdést egy gazdasági újságíró egy konferencia végén föltesz. Vannak fő bűnök, a égbe kiáltó bűnök a szervezetekben, a menedzsmentben, a vezetésben. És akkor én korábban, nem sok utána kidolgoztam ezt a 7 fő bűnöt, írtam erről egy tanulmányt, ami megjelent egy tanulmánykötet, és akkor ebben a kis könyvben úgy van, hogy ezt összefoglalom. Az egyik főbűnt, amire reflektál ez a egy-egy reziliencia faktor. Oké? Okay? Ezután az erkölcsi ellenálló képességi komponens, ez a reziliencia faktornak a lényegéről és fejlesztési lehetőségéről osztok meg gondolatokat. És aztán végighúzódik a Nehémiás könyvének a 5. fejezetének, ha lesz időnk, el is olvassuk, első 13 versének egy-egy részével mélyítjük el ezeket a gondolatokat, hogy itt látjuk, hogy Nehémiásnál hogyan jelent meg a gyakorlatban, hogyan jelentek meg ezek a faktorok, és hogyan tudta használni az életben. És minden fejezet végén vannak kérdések, amelyek akár egyéni, de ilyen kis csoportos megbeszélésre adnak ötleteket. És van egy záró fejezet, ez a 8. fejezet, a bevezető fejezet nincsen számozva, ez van. Egy ilyen záró fejezet, aminek ez a címe, hogy az etikátlanságba belefáradtak bátorítása. És itt nem, hát itt a fókusz egy kicsit átkerül magunkról a másik ember felé, felelősségünk, hogy bátorítsuk azokat az embereket, akik belefáradtak. Jó, ez egy rövid ilyen bevezető ehhez a témához. Na, akkor most rátérünk az első konkrét témánkra. Csalódás az etikusnak hit emberekbe. Ez egyébként, szóval egy kicsit így kiveszünk szemmelvényeket, ez egyébként a 8. fejezetben van. Ugye? Hát hiszen őket kell bátorítani. És felolvasok egy részletet ebből a könyvből, a 8. fejezetből. Mélyen él bennem egy korábbi történt eset, amely egy egyházi gimnáziumban járó, kitűnő tanuló, hívő keresztény diáklánnyal történt. A két öccse másik iskolába járt, és nem ugyanarra a hétre esett a két iskolának a téli szünete. A család viszont szeretett volna együtt elutazni.
A lány szülei ezért elkérték őt a fiaik hetére a gimnáziumból. Levelet írtak az igazgatónak, amelyet az iskola szabályzatának megfelelően az osztályfőnökön keresztül próbáltak meg eljuttatni a részére. Aznap, amikor a diáklány megkísérelte odaadni a levelet, továbbításra az osztályfőnökének, sírva jött haza. A szülei megkérdezték, miért sír? Kiderült, hogy az osztályfőnök át sem vette a levelet, mondván, hogy az igazgató úr úgysem szokta engedélyezni az ilyen kérvényeket. Bocs, ezt elfelejtettem föltenni, ez a történet első fele. Most jön a gondolat. Úgy látszik, nem érdemes becsületesen élni, állapította meg a lány, aki akkor már hitben járó, hívő, a keresztény lány volt. Képzeljétek el, így hogy úgy látszik, nem érdemes. Sírva. Rengeteg iskolatársa hamis orvosi igazolással megy el síelni, és senkit nem zavar, hogy az egészségtől kicsattanva, lesülve térnek vissza. Na, ez az első fele a történet. Na, mi a véleményetek erről? Illetve ti mit tettetek volna a szülők helyében? Esetfeldolgozás. Na, mi a véleményetek? Nehéz egyébként. Tessék? Nehéz kérdés. Én amúgy többször voltam ilyesmi helyzetben, de hát nem tudom. Szóval én többször voltam hasonló helyzetben, de hát rám néznek, és akkor látják, hogy kb. Még most is diák vagyok. Úgyhogy ugye amúgy ez egy jó kérdés, mert tényleg amúgy sokszor voltam hasonló helyzetben, és nem tudom, próbáltam valami ilyesmi legális, normális úton elintézni, nem tudtam, hogy az osztálytársaimnak, nem tudom, hogy átvágják a dolgokat. Úgyhogy ugye ez egy jó kérdés. Nem tudom. Neked, ugye most itt egy kifejezetten a helyzet volt, hogy volt egy gimnazista lány, és voltak annak szülei, még kiskorú ráadásul, és nem tudom, hogy neked volt olyan eset, amikor szüleid is valahogy konfrontálódtak a problémával, és hogy ők mit csináltak. Nem tudom kérni. Igen, most nem jut eszembe, de azt tudom, hogy nekem magamnak volt ilyen. Tehát amikor láttam, hogy én próbáltam megcsinálni, ami törvényesült, és láttam, hogy sokkal egyszerűbben mások nem csináltak. Sokkal egyszerűbben. Igen. Aha. Köszönöm. Na, mi a véleményetek erről? Frusztráló ez a történet, hogy annyira megvizsgálta ezt az igényt. Azt a részét nem tudom, hogy az iskola házirendi alapján ez teljesen jogos volt-e, ugye lehet így kérni ennyi napra. Jogos volt-e? Ja. Ki lehet érdezni? Kérni, persze. Ki lehet? Hát mondom, az SMS alapján írtak. Tehát, hogyha igen, akkor mint szülő, nem hagyom annyiban. Első körben azért igen, mert ez a másik kérdés, mit tettetek volna a szülők helyébe. Majd ezt nem mondjam még? De mondhatod, hogy egészen nyugodtan, ez a kettő idejű, szóval most földön. Első körben én betartottam a szolgálati utat, tehát az osztályfőnökkel beszéltem volna, és érveltem volna asszertíven, vagy megkérdeztem volna, hogy mi volt az oka ennek, hogy milyen gondolja, hogy az igazgató ettől elzárkózik. Én szívesen elviszem akkor az igazgatónak személyesen ezt a kérdést. Tehát, hogy ő több oldalról próbáltam meg bekeríteni az igazság érdekében. Oké. Köszönöm. Más? Parancsoljon. Hát a lány szemszögéből baromi nehéz az, hogy csak ő próbálja ezt csinálni, és mindenki más kerülette meg. Kikerülje az ilyen szabályokat, és ilyenkor nyilván ez befolyásoló tényező, hogy benne is megjelenik ez a kísértés, hogy akkor én is
kikerüljem ezt az egészet, tehát nincs egy olyan támogató közege, aki bátorítaná ebbe, hogy megmaradjon erkölcsileg a helyes úton, akkor az nyilván nem meglepő, hogy ez a gondolat, hogy akkor nem érdemes ezen az úton járni. Igen. Igen. Igazából a szülőknek a döntésük, hogy menjenek el, az a lány szempontjából a legfontosabb. Hogy mit tanul ebből az esetből. Nálunk volt egy, ha szabad egy ilyen esetet behozni. Köszönjük szépen. Gimnáziumban egy bizonyos típusú nyelvtan dolgozatot egymásnak javítottunk, és abszolút megszokott volt az, hogy akkor vagy jó barátját osztálytársadnak, vagy padtársadnak, hogyha te egy jó indulatúan javítod az ő hibáit. És akkor ez egy teljesen megszokott volt, hogyha előttől mögöttől ülővel jó vagy, akkor nyilván jobb indulatúan javítod a dolgozatot, mint ahogy. És akkor nyilván ebben voltak konfliktusok, hogy az egyik jobb indulatú volt, a másik rosszabb indulatú, és hogy a jegyeknek eléggé viszonylagosan alakultak el, és ez egy nagyon kegyetlen tanárnő volt, aki ezt így intézte, és akkor eltelt 3-4 év, amikor az egyik osztálytárs bevállalta, és azt mondta, hogy oda ment a tanárnőhöz, és azt mondta, hogy ő csalt, és hogy ő jobb indulatúan javította ki a másik dolgozatát, mint ahogy ez megérdemelte volna, tehát nem is a saját dolgozatáról volt, hanem a másikéről, és ő korrektül akart eljárni. És ennek az lett a vége, hogy a tanárnő eljátszotta a súlyosan csalódott embert, mint hogyha ez nem lett volna egy teljesen logikus viselkedés a diákok részéről, és utána az egész osztályt büntette hónapokon keresztül kegyetlen dolgozatokkal, ami nyilván azt hozta magával, hogy ez az osztálytárs, aki oda ment hozzá is etikusan eljárt, és még csak nem is a többiek viselkedés, bevallotta, hogy hanem ő a saját viselkedésben. Ő lett ezek után az osztályban kvázi a fekete bárány, hogy miért szóltál bármi is. És ez, nem tudom, 15-20 évvel később még mindig beszéltém az. De nagyon jó példa, fantasztikus, hogy micsoda mélységbe ágyazódott be ez az erkölcstelen gondolkodás. És úgy csak nem is lehet azt mondani, hogy pedig etikátlannak éreztük volna azt, hogy nyilván jobban indulatlan járunk el egymással, mint hogy a tanárnő eljárna velünk. Hát igen, ez a tanárnő, ez katasztrófa. Na mindegy, hogy amikor a saját, az ő felelősségét letolja, és utána még amikor ezt meg akarják beszélni, akkor még ő büntet. És nem adott fórumot annak, hogy ez igen. Ki legyen beszélve. Igen. De hogy igen, elharapódzik valami, és akkor évekig megy egy gyakorlat, és a végén ő mondja azt, hogy átverve érzi magát. Köszönöm szépen, nagyon jó példa. Na, folytatódik a történet, jó? Folytatódik a történet. Olvasom tovább, és akkor ezen gondolkozatok közben, hogy mi a véleményetek az igazgató hozzáállásáról, illetve utólag mit tanácsolnátok az igazgatónak, hogy mit mondjon egy ilyen megkeresésre, amit most olvasok, jó? Mégis becsületesen kell élni, szólalt meg az apa. Bemegyek az igazgatóhoz, és beszélek vele. De ha nem engedne el, akkor is velünk jössz a mi felelősségünkre. Hosszú beszélgetés zajlott az igazgató irodában, melyben elhangzott, túl sok kérelem érkezik, de az orvosi igazolások megfelelőségét nem tudják ellenőrizni, ezért alakult ki ez a gyakorlat. Amikor az apa megkérdezte, tisztában van-e azzal az igazgató úr, hogy milyen hatalmas erkölcsi károkat okoznak, így a becsületesen élni akaró diákokban, kitérő választ kapott. Végül arra hivatkozva adták meg az engedélyt, hogy egy kiskorú nem maradhat egyedül otthon egy hétig,
ha az egész család elutazik. Mi a véleményetek erről a egyháziskola igazgatójáról? És hogy de együtt meg kell beszélni, és mit tanácsolnátok utólag? Azt, hogy mondjon föl. Oké, Jó, igen. Én ezt tanácsolom szeretettel. Okay. De benne a véleményed is, ugye? Hogy igen, kódtalanul küzdik. Van itt még egy-két olyan szereplő, aki a háttérben megbújik, és ott fordul meg. És az igazgató csak olyan dolgot mondott, ami valós. Sok kérvény érkezik, valós. Bejön az orvosi igazolás, azt nem tudja leellenőrizni. De az orvosi igazolás onnan jön, na és itt fordul egy pár dolog. Hát, hogy az orvos miért adja ki azt az igazolást, ami nem valós betegség jelent. Tehát igazából ott történik egy nem etikus. Na és bocsánat, és volt még a történet, hogy az osztályfőnökön keresztül kell elvettetni. Tehát van még egy szereplő a történetben. Igen, most az apa ezt kikerülte már, ugye? És az apuka ezt már kikerülte. Kikerülte, elküldte, de nem, az nem történt semmi, akkor a következő szintre. Ez a normális. Hogy miért van a szabályzat, hogy az osztályfőnökön keresztül kell elmutatni? Hát gondolom, hogy az igazgatónak ne kelljen a bajlódni azzal az levéllel, hogyha elsegít hozzá. De jó, de most tételezzük föl, hogy ennek van értelme, tehát hogy oda eljusson, de miért az osztályfőnökön keresztül, miért nem közvetlenül az igazgatónak kell címezni? Már postán, vagy bevinni neki, vagy mit tudom. Miért? Az osztályfőnök esetleg ismerheti a kontextus. Hát ez az. Hát itt az igazgatónak az érvelése az, hogy hát nem tudunk mit csinálni. Hát az osztályfőnökön keresztül kell, aki ismeri a gyerekeket. Ismeri a családi helyzetet. Ráadásul egy kitűnő tanuló lányról volt szó. Tehát nem bútácsolóról. Értitek? Hát azért, a saját szabály azért van az, hogy hát azért van osztályfőnök, nem? Hogy együtt éljen valamilyen szinten a gyerekekkel. Tehát itt van egy ilyen hamis védekezés is, igen. Szerintem a legnagyobb probléma az, hogy ha van egy szabályzat, amire azt mondjuk, hogy az alapján járunk el, és azt ilyen módon, ennyire nyilvánosan megcáfoljuk és semmiből veszünk, akkor miről beszélünk? Tehát akkor módosítsák a szabályt, hogy akkor ilyet nem lehet, hogy mit tudom én, meg kell nézni, milyen törvény, ezt lehet, azt nem lehet, de ez bizonyos értelemben felfoghatatlan, hogy azt mondjuk, hogy lehet, de közben nem lehet. Szerintem ez hülyeség is, hogy ilyen szempontból értéktelenedik az igazgatók a technikai meg nagyon sok minden. Parancsoljon. A Marosvásárhelyi Református Kollégiumban évi tanévenként 40 órát a szülő igazolhat. És ezt tanácsolnám például ennek az igazgatónak is, hogy fogadjanak el. Gondolom, hogy a Magyarországi rendszerbe is ez beleférhet. Persze. És ilyenként a szülő megírja az igazolást, és az osztályfőnökhöz eljuttatja, és benne van a belső rendszabályban, hogy ez automatikusan elfogadott. Évi 40 óra. Tessék, Magyarországon 3 nap van, azt hiszem. Ez csak 3 nap. Több is, de fél évente 3, azt hiszem. De világi iskolában ez működik. Tehát, hogy egyszerűen a szülő igazolhatja a gyereknek. Eleve a probléma felvetése furcsa nekem, hogy ráadásul egy egyházi gimnázium, szóval hogy néha tényleg emberiben viselkednek a világiak, mint az egyházi emberek, szóval hát már nem egyszer volt ilyen gyerekeinket. Dávid király is megmondta, hogy inkább essék Isten kezébe, mint az emberek kezébe, nem? Számon kérni. Még ha van is egy általános szabály,
nyilván a bölcsesség úgy kívánja meg az együttérzést, meg a megértést, tehát lehet azért kivételeket tenni éppenséggel, vagy olyan, szóval, hogy főként olyan esetben, amikor jó dolgokról van szó. Szóval Mit tanácsolnátok utólag az igazgatónak, hogy kellett volna neki viselkedni egy ilyen szituációban? Mit tanácsolnátok? Mert így oldotta meg a dolgot, hogy az erkölcsi kérdésre nem nézett szembe őszintén, ugye? Hanem keresett valami kiskaput. Én az egyetértek a többiekkel, hogy ezt nem abban a megkeresésnek a pillanatában kell megoldani, hanem itt a rendszerben működik. Működik az helyes. Tehát akkor mit kellett volna mondani? Hát szerintem valamilyen általános megoldást kellett volna mondani. Tehát valahogy az eljáráson vagy a szabályokon változtatni, hogy az összhangolja a valósággal és működjön. Igazad van. Valami olyasmit kellett volna mondani, hogy én azt gondoltam, hogy uram, köszönöm, hogy fölhívta a figyelmet rá. Itt valami nem jól működik az iskolában. Felülvizsgáljuk. Keresünk megoldást. Valami ilyesmit, és nem az, hogy egy ilyen látszat megoldás. Azt is szóval tennénk, hogy ha a rendszer úgy működik, hogy a szülő eljuttatja kérni az osztályfőnökhöz, akkor jelenes, és az osztályfőnök az igazgatóhoz, akkor jelenesebb úgy értelmezem, hogy az osztályfőnök túllépte a hatáskörét, hogyha ő maga döntött el, hogy az igazgató amúgy sem fogja jóvá megújítani, ezt is szóval tenném, hogy... Hát hogyne? Ugye egyrészt, hogy a túllépte, és miért lépte túl? A korábbi tapasztalatai alapján lépte túl, hogy visszadobja úgyis az igazgató, még le is szúrja a tanárokat, hogy mit fárasztják őt ezzel, ugye? Ezt szóvá kéne tenni, ugye? Nincs mérlegelési lehetősége a tanárnak, vagy az osztályfőnöknek. Tehet hozzá kommentet, ugye? Az igazgató felé tehet kommentet. Én ismerem ezt a gyereket, ezért javaslom, ezért nem javaslom. De nem ő dönt, ugye? Igen, de ez az, amikor a törvényesség látszatát fenntartandó valójában mérhetetlen, iratlan szabály szembe megy mindazzal, ami etikus. Mert mindenki tudja, hogy melyik az a kiskola. Én ezt mondom, ezen a Rádai napokon, a lelkészkörben vettük ezt a témát is, és nagyon jó gondolatok voltak ebben a lelkészkörben, még az is előjött, hogy azt is kellett volna mondania, az is lehetőség lett volna az igazgatónak, hogy igen, utána megyünk, ki kell dolgozni, hogy valami nem működik, rendszer szinten nem működik jól a dolog, és hogy ebbe bevonjuk a diákokat is, és a tanárok egy részét, diákokat bevonunk, és az anyát is bevonjuk, hogy segítsen találni egy megoldást. Volt például ilyen javaslat, ez nekem nagyon tetszett ez a javaslat. Én bevallom azt is, hogy az utóbbi időben én elég sokat beszélgetek a mesterséges intelligenciával. Ugye Bálint, te írtál egy könyvet. Mit kapható? Tessék? Kapható itt is. Mi a cím, azért akkor reklámozzuk. Ami a címe? Igen. A mesterséges intelligencia és a keresztény. Egy kis könyv, és nagyon jó, véleményem szerint. Megkérdeztem a véleményét, döbbenetesen jó véleménye. Érdekes, nagyon sokat fejlődik. Ha jól kérdezünk, és az is bedobott olyan gondolatokat, hogy elgondolkoztatott, aki ezt a témát földolgoztam könyvben is, hogy de akkor azt kell látni, hogy ez egy munkás dolog, ezen dolgozni kell, ugye? Ezt nem lehet így elintézni, mint egy hamis orvosi igazolást. Nem lehet így elintézni. Ezen dolgozni kell, konfrontálni kell.
gondolkodni kell, hogy na tessék, ott van az a szerencsétlen igazgató sok száz gyerekkel, és még dupla szülővel, még problémásabbak, mint a gyerekek általában. Most egy kicsit cinikusan hangzott, de sokszor a szülők okozzák a problémákat, úgy látom. Hát valami, neki is segítségre van szükség, nem? Ezen dolgozni kell. Jó. Emiatt sokkal hitelesebb ezt a szülők vállalja ezt, hogy így a korrekt. Ugye? És itt is ebben ténylegesen az történt, az igazgató próbáltam meg, ez olyan gyakran, amikor próbálják megőrizni az arcát, ugye? És akkor találni egy ilyen látszat megoldást. Sokkal nagyobb lett volna tekintélyen, azt mondja, köszönöm, hogy felhívta a figyelmet erre a problémára. Dolgoznunk kell rajta, hogy valamit ki kell dolgozni, mert így nem. Sokkal nagyobb lett volna a tekintélyen. Köszönöm. Jó. Meddig vagyunk? 5:30? Igen. Jó. Tessék? Már készítetted. Oké. Hát most 2 témánk van. És nem fog beleférni. Most már ebből a 25 percben. Melyikre fordítsunk több időt a 2 közül? A 4. az egy cikk, a vezetők etikátlan lépésén, vagy a vezetők erkölcsi rezilienciáról van szó, vagy pedig a Biblia esettanulmányra. És akkor a másikat meg csak 2 percbe érintjük, vagy 3. Mondjátok, 10 vagytok, ki szavaz arra, hogy inkább a 4-es ponttal foglalkozunk? 3. 4, 5, hány van? De ne nézzétek egymást, bocsánat, azt mondom, hogy föl kell mondani, hogy írjátok fel egy papírra. 2, 4, 5. Ki szavaz arra, hogy a Biblia esettanulmány? 5. És akkor megkapjuk a választási lehetőséget. Kérlek nyelven. Ja, igen, 2 szavazatom van. A saját kérdésem nagyon jó. Na, csináljuk azt, hogy a 4-eset átfutjuk, hogy hogyan tanulmányozzátok át. Mondom, a díjasort megküldök. Jó? És a 5-össel azért foglalkozunk egy kicsit, hogy itt egy fantasztikus bibliai esettanulmányunk van. Van erre. Na, ez arról szól, hogy egy etikai üzemzavar van, így már az előbb említett 2 szerzőtől jelent meg egy ilyen című cikk a Harvard Business Review magyar kiadásában. A gyorság, most én olvasom. Az etikátlan viselkedésnek kedvező eredmények miatti megjutalmazása a hosszú távú katasztrófa előidézésének biztos módszer. Mondják ezek a világi tudósok vagy szakemberek. Állandóan panaszkodunk azon, hogy a világ olyan, nem lehet terveket csinálni, minden változik, holnap más lesz, mint ma van. Hogy csinálsz? 3 éves, de 1 éves is nehéz. És van egy dolog, ami viszont biztosan bekövetkezik. Hosszú távú katasztrófa biztos előidézés jelen, ha megjutalmazzuk. A hamis orvos igazolást. Például. Vagy a munkahelyeken a különböző. Oké? És akkor mit mondjuk mi keresztény emberek? Hát Isten megmondta, nem? És be fog következni, mert a délelőtti előadásban, vagy igényzetésben is. Oké, ezeken a diákon úgy van, hogy általában jobb oldalon is van egy ablak, ahol pedig különböző vonatkozású, vagy egy cikkből, vagy valamiből vannak erre magyar példák ezek az esetekre. Nézzétek majd meg.
A következő az, hogy ez a cikk tesz előfeltevéseket, azt mondja, hogy a menedzsereknek a döntő többségi célja, hogy etikus módon vezesse. Azt mondja, hogy jó, megkérdőjelezhető az előfeltevés, de fogadjuk ezt el, de azért a szerzők is maguk mondják azt, hogy néhány vezető azonban megrendszett csaló. Jó? De ő most azzal foglalkozik, hogy a vezetők azért szegik meg az etikai szabályokat, mint hogy azok igazgató is, mert felettesei nem veszik észre az egyes emberek egy szervezetben. Itt is találtok egy nagyon érdekes kis betétet ehhez a gondolathoz. És ez a cikk 5 etikátlan lépést dolgoz föl. Azt mondom, roppant súlyos a helyzet, gyakran még a legjobb szándékú vezetőknek sincs tudomásuk sem a saját etikátlan viselkedésükről, sem a beosztottja. Ilyen viselkedés. És ugye bizonyára mindjárt hallottunk az ökológiai lábnyomokról, hogy hogyan tesszük tönkre a teremtett világunkat. Vannak ilyen az etikátlan, vagy nem etikátlan, hanem a környezetszennyezéssel micsoda problémákat adunk, és hogy ennek milyen lábnyomai vannak, ez egy kis régi táblázat erről. És ennek a mintájára vezettem én be, ugye, hogy vannak az ökológiában, a környezetszennyezésben súlyos vétségek, ugyanúgy az izében is vannak. De ennek van lábnyoma. És itt nem tudjuk azt, hogy hogyan mérhetjük ezeket, vagy én legalábbis nem tudom még, meg mi a mértékegysége. Szoktam konferenciákon fiatal kutatóknak javasolni, hogy ezzel érdemes lenne foglalkozni. Én nekem az az érzésem, hogy nagyon közel vagyunk, hogy elérte az emberiség a etikai kapacitásának a határait. A biológiai kapacitásnak az amadóknál. Na, és akkor itt van az 5 etikátlan lépés, amit a cikk hol dolgoz föl. És ha most 2 alkalmunk lenne, ami nincs, akkor most ezen dolgoznánk együtt. Ezekkel a kérdésekkel. És azután mindegyik ilyen lépésre, amit ők megfogalmaznak, a cikkből van egy rövid idézet, első rosszul megfogalmazott célok. Hozzá megint egy példa, ezek általában az én saját tapasztalataimból, gyakorlatomból jövő példák. És aztán jön az, hogy egy lábnyom. Mi ennek a lábnyoma? Mondom, én a mennyiséget nem tudom konkrétan, de ez a dolog, hogy rossz célokat adunk, és az késik számon, egyszerűen ennek annak a következménye az, hogy távolodunk a valódi céloktól. Mert kórházigazgatókkal beszélek. Micsoda adminisztrációt folytatnak, mert az a cél, hogy kimutassák a HBC-ket és nem tudom miket, hogy az egyetemek, főiskolák, micsoda adminisztráció van, hogy minden beviszítsük, hogy nálunk minden jó, de távolodunk a valódi céltól. Ugye ebben a környezetben dolgoztam a utóbbi években. Az, hogy megnézzük, hogy hogyan tanítanak a fiatal tanárok, és a tapasztalatokat ezt megnézzék, visszajelzést adjuk, segítsenek neki, vitassuk meg, hogy lehetne másképp csinálni, erre nincs idő. A második az érdekvezérelt vakság. Itt is találtuk egy idézetet. Megint példa. Hát iszonyú érdekes, de ez kevés az idő rá. A lábnyom, a belső meghasonlás. Harmadik a közvetett vakság, 2 vakságunk is van.
Ez arról szól, hogy sokszor kiszervezzük. Egy etikusnak tűnő szervezet az etikátlan lépéseit kiszervezi alvállalkozónak. Outsourcing is, vagy érdekes takarlatnak gondolom. Egész elképesztő. A lábnyom a józan gondolkodásra való képességnek az elvesztése. Értelmes vezetők részéről. Akkor már kiszerveztem, meg bekalkuláltam az alvállalkozói díjba, hogy majd ő fizeti le a megrendelőt. Az már nem erkölcs, te nem. De ha nincs csinálom, akkor igen. Negyedik a csúszóslatú. Kevésbé vesszük észre mások etikátlan viselkedését, ha fokozatosan alakul ki. Van egy példa, és 9 évig tökéletesen megbíztam benne, mégis 5 évben és 25 millióval került a munkaügyi per. Mondja egy naív ügyvezető igazgató, ez én vagyok. Mármint a naív ügyvezető igazgató. És ez a 25 millió, ez nem most volt, hanem közel 20 éve. Csúszós lehet. Mi ennek a következménye? A bizalomnak az elporladása. És az 5. pedig az eredmények túlértékelése. Hát nem olyan lényeges, osztott. Itt van egy megdöbbentő élmény, a KPMG-nél dolgoztam, egy nagyon etikus cég, egy nagy nemzetközi könyvvizsgáló és vállalati tanácsadó cég, és én nagyon etikusnak tartottam. És ott olyan mérési rendszer volt, hogy és visszajelzési, teljesítményértékelési rendszer volt, hogy nem csak azt nézték el, hogy érte el az egyeztetett, vagy mit ért el az egyeztetett célokból, ez volt az egyik tengely, hanem a másik tengely az volt, hogy hogyan, mennyire etikusan, mennyire együttműködve a többiekkel, mennyire hozzájárul a cégnek a jó híréhez, és így tovább. És akkor bejött ez a nagy válság, ugyanazok a vezetők, akik ezt képviselték, hogy ezt kell mondani, és elkezdték azt mondani, hogy nem érdekel, hogy éred el, mondta a beosztott menedzsereknek, nem érdekel, hogy hogyan csináljátok, hozzátok az eredményt. Oké? Ez is nagyon érdekes, de nincs. 5. lábnyom, értékek helyett cinizmus terjed az emberek között. Ott ez volt a tapasztalatom, hogy azok az emberek is, akik hú, de szép ez az etikai kódex. Csináljuk. Azt mondták nekünk, hogy ha etikus leszek, akkor majd jó lesznek az eredmények. És utána rájönnek, egyáltalán nem biztos. Lehet, hogy rosszabbak lesznek az eredmények. Mert az etikátlan viselkedésnél sok mindent megengednek maguknak az emberek. Ugye? És amikor ezzel először szembesülnek, akkor belép a cinizmus. Jól átvágtak minket. Nem foglalkozunk többet ilyen idealisztikus dolgokkal. Na, és akkor itt jön a Nehémiás és az erkölcsi bátorság. Mondjuk 15 perc, 14. Jó, akkor mit tanulhatunk Nehémiástól a vezető erkölcsi rezilienciájáról? Hát nincs időnk, hogy ezt most, ez úgy gondolom, hogy ilyen kis csoportokba egy-egy ilyen részt feldolgoztok. Én most csak azt mondom, hogy olvassuk el, jó, és aztán megpróbálom összefoglalni, olvassuk el a Nehémiás könyvéből az 5. fejezetből, a 6-tól a 13. versig. És az elejére meg talán emlékeztek. Jó? Megtennétek, valaki gyorsan keresse ki és olvassa. Most szabad használni bármilyen eszközt. Nehémiás 5, és melyiket a 2 közül? 5, mind a 2-t. A 6-tól a 13. Akkor elolvasom. Köszönöm. Amikor panaszokat meghallva értesültem ezekről a dolgokról, nagyon megharagudtam, és miután magamban meghánytan vetettem a dolgot, felelősségre vontam az előkelőket, meg az előjárókat, és ezt mondtam nekik. Kiszipolyozzátok honfitársaitokat. Azután összehívtam egy nagy gyűlést az ügyükben, ahol ezt mondtam nekik.
Mi tehetségünk szerint visszavásároltuk júdeai honfitársainkat, akik eladták magukat a pogány népeknek. Ti pedig eladjátok honfitársaitokat, mert ők kénytelenek nekünk eladni magukat. Azok pedig hallgattak, és nem találtak szavakat. Akkor ezt mondtam, nem helyes, amit műveltek. Hát nem akartok Isten félő életet élni? Hogy ne gyalázhassanak bennünket a pogány népek, a mi ellenségeink. Én magam, a rokonaim és a legényeim is kölcsönöztünk nekik pénzt és gabonát. Mi elengedjük nekik ezt a tartozást. Ti pedig adjátok vissza nekik még ma mezeiket, szőlőiket, olajfakertjeiket és házaikat. Sőt, a kölcsönadott pénznek, gabonának, bornak és olajnak a kamatát is. Azok így feleltek. Visszaadjuk, nem követelünk tőlük semmit. Úgy teszünk, ahogyan kívánod. Ekkor összehívtam a papokat, hogy eskessék meg őket, hogy így fognak eljárni. Majd kiráztam ruhám ráncait, és ezt mondtam, így rázzon ki Isten minden embert a házából és vagyonából, és ilyen kirázott és üres legyen mindenki, aki nem teljesíti ezt az ígéretet. Az egész gyülekezet áment mondott rá, és dicsérte az Urat, a nép pedig e szerint járt el. Köszönöm szépen. Na hát ennek és még az első két fejezetből is van néhány gondolat. Vannak roppant mély tanulságai a mi számunkra. Hogyan volt Nehémiás erkölcsileg bátor, reziliens, erkölcsileg reziliens. Ugye indul azzal, hogy amikor megjött a rokona, ő a perzsa uralkodónak volt főpohárnoka volt. Iszonyú magas pozíció. Iszonyú. Miniszterelnök, titokminiszter, valami fontos funkció. Akkor meghallotta azt, hogy romokban hever még Jeruzsálem falai, már rég visszatérhettek volna, de kevesen visszatértek, mások ott maradtak, jól érezték magukat már. Asszimilálódtak. Napokon át ültem, sírtam és gyászoltam, bőtöltem. Imádkoztam, menj Isten előtt. Ezt olvasom. Sőt, még bűnvallást is tesz, hogy én is vétkeztem, pedig nem is ott született, hanem már a Pastorban született. Az időből ez kiderül. Azonosult. Rádöbbent arra, hogy eddig én itt ülök a kényelemben, és nem csináltam semmit az én népemért. Nem tudom pontosan. Ez az első. Második, őszintén nagyon megijedt. Amikor a második fejezetben olvasom, hogy a király rám kérdez 4 hónap után, még vagy te szomorú. Halálos dolog. Egy bűn, egy főpohárnak részéről abban az időben. Megmondja neki, hogy hát neked valami lelki bajod, ami nem vagy fizikailag beteg. És akkor ő bevallja nagyon meg. Ez hozzátartozik az erkölcsi rezilienciához, hogy valljuk be, nem vagyunk a nagy hősök. De azért a mennyistenéhez fohászkodott akkor is nagy, akkor csak röviden volt lehetőség. És 3 konkrét kérése volt. Emlékeztek rá, mi volt az a 3? Azt most nem olvastuk fel. Fizetés nélküli szabadság, vagy valami ilyesmi. Így van, szabadságot kért, igen. Ez volt az első. Igen, tehát átutató vízumokat kért, ugye, mert nem tudom hány tartományon kellett átutazni, és így. Erőforrást kért. Építőanyagokat, azt mondta? Támogatás. Erőforrásokat, fát, ami kell az építkezéshez, követ, mit tudom ennyit. És kapott egy ráadást. Mi volt az a ráadás, amit nem kért? Nem emlékeztek rá? Katonai kíséretet kapott. Egy csapatot kapott. Bölcs volt a király. Hiába ad neki most vízumot, meg erő, minden. Ő most egy harcba indul. Rendesen. És a környező népek őt ki fogják készíteni, ha csak lehetséges. Na jó.
És akkor ez a harmadik volt, és akkor most térünk rá az 5. fejezetnek a tanulságaira. Következő dolog, hogy a panaszokat meghallottam. Ez is hozzátartozik egy vezetőnek az életében, az ő erkölcsi tartásához, hogy meghallja azt, hogy mi van az emberekkel. Ott, lent, a végeken. Meghallottam. A következő, nagyon megharagudtam. Ezt olvastuk. Hogy van ez? Ne haragudjatok, ugye, meg bűn, meg stb. De nem maga miatt haragudott meg, hanem akkor szembesült azzal, hogy a szenvedő népet, a már régebben visszatért előkelők és előjárók csúnyán kizsákmányolták. Olyan mértékig, hogy az adófizetésre is kölcsön kellett fölvenni, tehát a jövedelem adót is tudták fizetni, mert nem volt, de föl kellett venni kölcsön. És, ami a legsúlyosabb, a gyerekeiket, a fiaikat és a lányaikat rabszolgának kellett eladniuk. Égbe kiáltó bűn, ugye? És ezért nagyon megharagudott. Aztán azt olvastuk, a 6. pont az, hogy miután magamban meghánytam, vetettem dolgot. Azt szoktuk tanítani vezetőképzéseken mindenképpen, hogy a vezető az, a Biblia is ezt tanítjuk, de azért ne csak a saját eszére támaszkodjon. Sok tanácsos által a megtartás, meg azt is javasoljuk, hogy legyen vezetői tím, erről szól a vezetői műhelyünk is, stb. Vannak olyan szituációk, amikor viszont ott áll egyedül. Nyilván Isten előtt állt meg ezt az összefüggésekből látjuk. Magamban meghánytam bedett. Kivel vitat, kitől hozhatott volna be Nehémiás tanácsot? Ezektől az előkelőktől és az előjáróktól, akik kiszipőztek az emberek? Azokkal az emberekkel, akikkel ő Perzsiából jött, hát ha ő velük, akkor rögtön kitől a polgárháború. Akik szintén azt mondják, hogy ilyen nincs. Ez megengedett. Vagy azokkal az szerencsétlen emberekkel, akik ott kiborították a bilit, hogy itt mi folyik, ami fogalma sem volt Nehémiásnak. Nem volt ki. Neki egyedül kellett Isten előtt megállni. Következő lépés az volt, hogy felelősségre vontam az előkelőket, meg az előjárókat. Először őket. Képzeljék el a szituációt. Tudjuk azt, hogy a fal 52 nap alatt épült fel. Rekordidő alatt. 4-es metró, hány évig? Oké. És nem volt még kész a fal, tehát valamikor közben vagyunk a történetben. Képzeljétek el, amikor elütögeli, akkor leáll, úgy tűnik, egy néhány napra leáll az építkezés. Az ellenség tüzelése közben. Nem azt mondta, hogy majd ha lezártuk ezt a projektet, befejeztük a falt, akkor majd lesz időnk. Bírjátok még ki, már nem sokára kész leszünk. Majd visszatérünk rá. Hány és hány ilyen hibát követnek el a vezetők, nem? Ez olyan súlyos. Én vagyok a vezető. Valami nehéz, felelősségre vonta az előkelőket és előjárókat, fölvállalva azt a kockázatot, hogy ezek az emberek még jobban ellene fognak fordulni. Ez az erkölcsi reziliencia. Hogy nem ezzel kalkulált, hogy na most politikailag, azt is olvasok Nehémiásnál, hogy ezek megtagadták, ezek az előjárók és előkelők, hogy építkezzenek. Nehémiás és a saját csapata és a köznép az építkezett, ugye? Na most mi lesz, hogyha elvesztem ezeket az embereket? Mi lesz? Ez a fantasztikus az erkölcsi reziliencia, hogy nem kell mérlegelni. Ez az Istennek a világos útmutatása. Ezt kell csinálni. És ez volt egy hatalmas bátorság. Utána nagy gyűlést hívott, előtt akkor már a érintettek is ott voltak, a másik csoport is volt, együtt beszélték meg a dolgokat. Hát nem akartok Isten félő életet élni.
és egy indoklást tesz, hogy ne gyalázzon bennünket. A környező népek, stb. És ez ma is mennyire igaz, és mennyire igaz az egyházra. Nem veszük észre, hogy a világ miért gyaláz bennünket sokszor. Jogosan. A mi bűneinkért. Mindenki tud mesemeket felsorolni szerintem. A nagy egyházi botrányok, amik most csak a Magyarországon az utóbbi időben volt. Erre rádöbbentette az embereket. Utána azt mondja, ti pedig adjátok vissza nekik még ma. Nem majd, ma. Azok mondták, hogy vissza is adjuk. Csak tudjuk azt, hogy aztán ezek úgy szoktak, hogy vissza szoktak rendeződni. Ezek a fogadalmak. És a 10. pont az, hogy megtalálta Néhémiás annak a módját, hogy hogyan tudja ezt a vállalást, ezt a belátást megkerülhetetlenné tenni. Összehívtam papokat is, eskessék meg őket, hogy így is lesz. És ma a vezetőknek egyik legnagyobb kihívása, hogyan tudják megkerülhetetlenné tenni a munkatársaik felé, a szolgatársak felé, hogy úgy is legyen. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm.